Nekem elmondani, hogy milyen volt akkor ez az nekem étrendkiegészítő. Ez a gyógyszer vagy étrendkiegészítő, minden. Ez az egész életemet megváltoztatta. 72 éves vagyok. Azelőtt, míg nem szedtem, reggel, idő volt, míg az ágyba felültem, aztán a szélén ülve vártam, még mindig vártam, már 10 óra, én akkor próbálkoztam. Most meg lelököm a paplant, fölpattanok, fölállok, kimegyek, oda teszem a kávét, teszek, veszek, nekem semmi nem fáj, van valami, az a baloldali ízületem, amit nagyon sokat javult, de azt időnként, ha az idő változik, akkor érzem. Ez az egyetlen. Minden étkezés után régen nekem be kellett venni egy nospát, pedig 2-szer műtötték az epémet, tehát vezetékek normálisak, nincsenek telve, stb. Most nem kell. Itt ezen a fronton máj epe teljesen rendben van, gondolom a gyulladását tette rendbe. Aztán ugyanígy volt ezen az oldalon is, gondolom itt valami vastagbél vagy egyéb dolgoknál, teljesen rendbe jött a salakolásom, tehát nem kell bevennem, nem iszok szennateát, nem veszek be hashajtót, semmit, minden reggel pontosan, bőségesen salakolok. Úgyhogy ez is egy akkora gond volt. Aztán a teherbírásom az rendkívüli, sőt, a látásom is javult. Meglepődtem. Kinéztem az ablakon, és ami a 3-as elágazásban van, útjelző tábla, szemüveg nélkül elolvastam, hogy Gyönk felé meg a nyíl. Eddig nem is tudtam, hogy az tábla, de se a színét, semmit úgy nem különösebben műtötték a szememet. Szürkehájogra rendben van egyébként, de most, és a szemem, a tekintetem is élénkebb lett. Hát a ház körül óriási a teendő, most már az előkerteket már ma be fogom fejezni. Olyan volt az intenzitásom, a rengeteg krizanténágat levágtam, megmetszettem ott a rózsákat, amit mindig kerti munkással csináltattam, csak az összetaposott nekem mindent. És kérdezték is tőlem, hogy ennyire érzem a tavaszt, mondtam, igen. Szóval én az életemet köszönhetem ennek. Hát fantasztikus, nagyon szépen